De inkább ne rázd, mert úgy jobb lesz a kép, ha nem annyira mozog. És most jól fogunk aludni. Fürdés előtt. Éjszaka előtt. Az jó lesz. Éjszaka meg nem tudom, mit fogunk csinálni. Napszereztek. De édes. Viszik belőle. Viszik belőle ezt. Láttad? Abban van a fincsi tejcsi. Csörög, zörög, Istenem, az miféle szerzet? Csacsi. Az egy csacsi? Az egy csacsi, és van neki ilyen kis... Az egy málhás csacsi. Nézd. Van benne egy kis cica. Ugye azt is felesztük azért. Igen, ott a csacsi, ott az Emma, az új bögrével, meg a Panna. Hello! Ez jó kis bögre. Igen. Jó És kis itt bögre. meg valaki kajál. Jaj, de cuki vagy. Kajál közben megáll. De mi van te? Mit iszol? Teácskát. Tényleg. Sok jó ember kisfején is áll. Most mindenki rajta van. Összehaverkodtak. Minden gyerek. Abszolút összehaverkodtak. A nagy meg a kicsi. Ezt veszed? Tolatás. Bögrét viszem magammal. Aha. Azért úgy csináljuk, hogy anya is benne legyen, és ide is mosolyogjanak el. Az egy házikó. Igen. A baj lakik, kutyoska, cicuska, Kutyoska, cicuska. koala. Koala, hol van? Tisztítek, rendületlen leszel. Senki nem értette, hogy mi a problémád. Micsoda egy hülyék vagyunk. Lehet, hogy 30-at evett. Nem. Jó Akkor nevet. 50-et. Felvesszük a lábát is, csak az egy kicsit sötét van, viszont az arca az tökéletesen látszik ebben a fényben. Az élete első szopizása le van fényképezve. Hát ez most mozgókép lesz hanggal. Ez még cuppog egy kicsit, jó? Nem már elalszik? Nem, még mozog a pofazacsi. Ma nem olyan éhes. Nem, de még sikerült felvenni ezt a alig kapok levegőt, és Az jó sietni pofa, kell. amikor két kézzel átölel. Ja, Aha. A kannát.